Megjavítottuk a sajtolókádakat a holnapi születre. Te merre voltál? Én átléptem Dénességhez, de nem volt úton. A testvére azt mondta, hogy mindeszörösben nagyon ügyet, erősen nevetesült. Ó, Éva, az elég van. Szegény öreg. De látjátok, nem, hogy elhívott volna minket is, hogy együtt finom jó voltunk szőlőt, olyan elment egyedül. Érti a szőlőst, és mind a nagyapja. Az se hívott soha. De, az is menjünk ki hozzá. Szólunk a fiúknak, és a falu végén találkozunk. Ki is kérdezik, hogy megnősül, meg lehet, a legény nincs is. Így két legyettünk egy csapásra. Akkor találkozunk a falu végén 6-kor. Akkor a falu végén 6-kor, kimegyünk, megiszuk a jött, amit bog, úgyis kell már csinálni már. Mulatásról van szó. Meglátjuk, holnap is ilyen pontos lesz, mikor dolgozni kell menni. Már az sem megért. Menjünk, haladjunk is. Szervusz, Dénes komod, nem is számított el, igaz? Ti mit kereskedünk? Meglepődtél mi? Nem álltál volna elő vele, hogy mit hogy a szülős nagyapád helyett? Ne halljon, de az öreg hirtelen kidől, és ki kellett jöjjek a párnapra. Én már helyetedben nem jöttem volna ki nősülés előtt 2 héttel. Nem is tudom, hogy az asszony hogy engedett el. Hát nem akkor, de ezt a pár napot kibírom. Az öreg sem tudhatta, hogy rosszul lesz. Na hagyd el, holnap lesz ebből is, aztán majd és mind készülök. Legalább megtartjuk a legényt, se nyugta. Na de ígyunk a házasságotokra, ne csak beszélgessünk. Igen, mamák, jó szukod, drága jó volt. Érik a szőlő, hajlik a vessző, motorra lemered, két szegény egész szántani lenne, de nincsen kegyere. Van vörös aljka, halt a isznyába, keserű magába, szól a regénynek, egy a szegénynek, reggel és vacsora. Szörög a kocsi, pattog a jancsi, talán értem jönnek. Jaj, édesanyám, szerelmet tarkám, de hamar elvisznek. Régi szobatkörös énekeltünk így együtt. Te még nem akartál szólni, hogy kint vagy? Bor, bor, de jó ez a házi bor. Bor, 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 de jó ez a házi bor. Ha az asszony kér belőle, félreáll, kodja tőle. Bor, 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 de jó ez a házi bor. Víz, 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 de jó ez a tiszta víz. Víz, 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 de jó ez a tiszta víz. Aranyhalak hoztak benne, barna kislány az örembe. Víz, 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 de jó ez a tiszta víz. Jó, meredettek tűnik ez. Igen, bizony, hogy igényünk lányok, ez így ilyen van. Mint itt van ez a kezdőkös nem van, utána meddig várjuk a fiúkat, úgyis van időnk. Hát érezd azt, hogy valami 2 hét múlva már úgyis az lesz el, ha minden. Én az, és az olyan őrzi a szülőt ahelyett, hogy ennyiből húznám. Nem csak a tiéd, az enyém is tegnap óta el van tudva. Épp az enyém is. Ez már kicsit feltűnök. Nézzétek csak, ezek kijöttek Dénesekhez, ki vannak dőlve. Biztos jól lejtek munkat, ha nem is vesznek észre, nekik már van munka kell, nagy lehet a munkakerül. Várjátok volna őket, hogy jöjjenek haza. Gyertek, énekeljünk egyet, jó hangosan, hát ha ész ezt kérnek. Kerek a káposzta, csipkés a levele. Ennek a kislánynak nincsen szeretője, s majd lesz még a káposztának csipkés a levele. Leszegény a tavalyi babámnak igaz hű szeretője, s majd lesz még
melyik világrészen vannak. Jó reggelt, Iszákos Banda! Milyen Iszákos Banda? Olyan reggel jött, és láttuk, hogy gyertek már is. Igen, igen, van eszetek, de lássuk, hogy megy a munka. A géjelleg itt a fennapad. Ez a legény búcsú megért mindent, még ha most dolgozni kell menni. Én is rég éreztem ilyen jól magam. De most már elég volt a forradásból, irány születelni. Jövök nap. Megérett a fekete szőlő, nem menj arra, csádás kisanyaró, meg fog a kerülök, nem félek, én a kerülőtől, inkább félek, százszor jobban félek a babám szerelmétől. Nem félek, én a kerülőtől, inkább félek, százszor jobban félek a babám szerelmétől. Na ezzel megvolt. Na még iszunk egy pohárra a fiúk, lányok. És aztán megyünk haza, és indulunk a várba. Ott majd folytatjuk a mudatozást. Na tölts haza, menjünk a várba. Felédi babám a fekete szőlő, te voltál az igazi szeretőm. Bocsáss meg, ha valamit teszem, ellenedre babám rosszat cselekedtem.